Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a Xiaomi Pad 7 tablet. A gyártó ezt szánja tartalomfogyasztásra, alapirodai munkára vagy iskola mellé tanuláshoz. 165 000 forint a listára, és ezért a pénzért 3,2K-s 11,2 incses kijelzőt ad, ami 144 Hz képfrissítést is tud, valamint egy kellően erős Snapdragon 7 Plus Gen 3-as chip dolgozik benne, egy méretes 8850 mAh-s aksival, ami 45 watttal is tölthető. És ennyi pénzért ez egy remek vétel. Ebben a videóban megmutatom, hogy pontosan milyen. Kezdjünk! Ha megveszed, egy ilyen fehér dobozban fogod kapni. Kibontás után egyből a tabletet találjuk egy kis tasakban. Ebben a kék színben kaptam kézhez, de van belőle szürke és zöld színű is. A tablet alatt van egy kisebb doboz, amiben egy USB A-C töltőkábelt, valamint kezelési kézikönyvet és garanciafüzetet kapunk még. Mutatom magát a tabletet, egy ilyen alutömb az egész, nagyon vékony a háza, ahogy a kávák is nagyon vékonyak. Ez még pont az a szint, hogy kényelmesen kézbe vehető anélkül, hogy véletlen érintenéd a kijelző széleit. Nyilván a minőségérzet az Alu Unibody háznak köszönhetően kiváló, és érezni, hogy van benne anyag, pontosan fél kiló, ez egyébként megegyezik a Pad 7 Pro modell kialakításával. Ha a normál fektetett nézetben tartjuk kézben, felül találjuk a hangerőgombokat és egy mágneses csatlakozót az érintőtollnak, a hosszabbik belső oldalon van a kamera, a rövidebb oldalakon bal és jobb oldalon van két hangszóró, illetve a bal oldalon fent még van egy bekapcsoló gomb is, ami a sima Pad 7-nél sajnos nem kapott újlenyomat olvasót. A másik oldalon van az USB-C port, ez USB 3.2 Gen 1 szabványt tud, gyors adatátvitelre is képes, de ehhez szükséged van megfelelő kábelre is. A hátlapon még van egy mágneses konnektor is a kiegészítőknek. A 4 hangszóros hangrendszer szuper hangminőséget ad, hangosan szól és minden tartományban tiszta hangzást biztosít. Van Dolby Atmos támogatás, ahogy az LDAC és az LHDC 5.0 szabványt is tudja. Nézzük meg a kijelzőt. 3,2K-s kijelző IPS technológiával szinte ugyanaz, mint a Pro modellnél. A képátló 11,2 hüvelykes, képfrissítési ráta pedig maximum 144 Hz lehet, és ez adaptív. A panel képes a Dolby Vision szabvány megjelenítésére is, van adaptív HDR, a csúcs fénysűrűség 800 nits, ami IPS paneles táblagépeknél jó érték. A megjelenítés remek, a kép élessége kiváló, és ahhoz képest, hogy IPS, remek a kontrasztja, és a feketék is nagyon feketék, és a betekintési szög is jó, ahogy ugyanezeket elmondtam a Pro tesztjében is. Remek ez a kijelző. DC dimming technológiával állítja a fényerőt, ezt 4096 fokozatban képes megtenni, a villódzásra érzékenyeknek sem lesz zavaró a használata. Kiváló ez a kijelző minden feladatra, amit egy tableten megtehetünk, karöltve a remek hangzással szuper gép lett ez a minőségi tartalomfogyasztásra. Hardwareből egy modern, középkategóriás csipet tettek bele, Snapdragon 7 Plus Gen 3 személyében, itthon 8 GB RAM-mal és 128 vagy 256 GB-s tárhelyopcióval, és a tárhely gyors UFS 4.0-ás szabványt tud. Az eszköz villámgyorsan működik, minden feladatot azonnal várakozásmentesen megold, icipici mikrolagok néha előfordulnak az animációkban, de ennyi. A benchmarkokon erős középkategóriás számokat láthatunk, és gyakorlatilag ebben az ársávban a 11. generációs iPad-en kívül mindennél sokkal erősebb, az iPad-től pedig CPU-ban egy kicsit gyengébb, grafikus gyorsítóban viszont erősebb. A benchmarkok alapján az előtthöz képest is óriásit lépett előre, kategória különbség van a kettő között. Játszani is bátran lehet vele, aszfaltot max beállításokkal tökéletesen futtatja akadásmentesen, és semennyire sem melegszik eközben. Ez az erő még évekig elegendő lesz. Adatkapcsolat terén Bluetooth 5.4 és Wi-Fi 6E szabványt ismer maximum, SIM-kártyás variáns vagy beépített GPS nincsen. Viszont van infra a kameraszigetben, így távirányításra is használható. A szoftver a legújabb HyperOS 2.0 Android 15 alapon. A HyperOS egy gyors, stabil és jól használható rendszer, rengeteg személyre szabási lehetőséggel rendelkezik. Multitaskingolni akár 4 alkalmazással is lehet, osztott képernyőre még mehet lebegőablak vagy 4 lebegőablak egyszerre, mint egy asztali nézet, és a lebegő ablakok az oldalsávon is tudnak várakozni. Ez a munkaállomás módnak hívott elrendezés szuperül működik. Van AI is, persze,
Ez a Xiaomi AI, a jegyzettömb alkalmazásban tudsz összefoglalót, elrendezést vagy korrektúrát, illetve fordítást kérni, ahogy megvannak a galériában a képbővítő vagy képtörlő funkciók. Ezen felül a hangrögzítő tud szöveggé alakítani beszédet, vagy az AI videó feliratozás és a tolmács is megvan. Van Gemini asszisztens is, valamint van karikáz és keres funkció. Van továbbá Xiaomi Interconnectivity, más Xiaomi eszközökkel könnyen összecsatlakoztatható és közös vágólappal dolgoznak, sőt akár Mac gépekkel is párosítható a Xiaomi Interconnectivity app telepítése után. Reklámok nincsenek, előre telepítve pedig a Google és a Xiaomi alkalmazásokon kívül LinkedIn, Netflix, TikTok és VPS Office van telepítve. A támogatás hossza viszont csak 2 év főverzió és 3 év biztonsági frissítés. A Samsung szoftvere még mindig jobb produktivitásban, például a DeX miatt, és tovább is támogatottak, viszont a Samsungok jóval drágábbak ennél, már amik egyáltalán felveszik a versenyt a Xiaomi Pad 7-tel hardveresen. Aksiból 8850 mAh-órás telep került bele, ami max 45 watttal tölthető Xiaomi vagy standard PD3-as töltővel. Az üzemidőt táblagépnél baromi nehéz meghatározni, ugye, mert ahány ember annyiféle használati szokás vagy feladat. Az biztos, hogy egy egész napos irodai munkás, böngészéses vagy filmnézéses napot simán kibír, és összességében nagyon jó az üzemidő. Csináltam Netflix streaming tesztet is, félig felhúzott fényerőn, 16 óra 40 perc után merült le nullára, szóval egy tengeren túli repülőút is simán megy neki egy töltéssel. A 45 wattos töltési teljesítménynek köszönhetően egészen jó a töltési idő is, 1 óra 36 perc alatt tudtam teljesen felpumpálni, ami jó érték egy ekkora nagy aksinál. Kamerák. Egy tabletnél sosem fontos, mert nem nagyon fotózunk egy ekkora géppel. Ezt főleg dokumentumszkennelésre szokás használni, arra pedig tökéletes. A hátlapon egy 4K 30 képkocka felvételre képes 13 megapixeles egységet találunk, míg az előlapon egy 8 megapixeles egység van a videótelefonálásra, ez Full HD 30 képkockát tud. Mutatom a selfie kamerát, nagyjából erre a hang és képminőségre számíthattok, hogyha videótelefonáltok. Nincsen semmi extra, átlagos Full HD 30, amire kitalálták, arra jó, ennél többet ne várjatok el. A Xiaomi Pad 7 Prohoz vannak remek kiegészítők is, van Xiaomi Focus Pen, van billentyűzetes tok, valamint különféle tokok és coverek. Hozzám most a sima covert küldték el a tablet mellé, ami egy kemény tok gyakorlatilag, amin van egy ceruzatartó is, valamint többféle módon hajtogatható, és így kitámasztást is tud, szóval kvázi állványként is használható. Kapható hozzá még Focus Pen érintőtoll, valamint egy király billentyűzetes tok is. Ezeket a Pad 7 Pro videómban mutattam már, a vágóképek a Pad 7 Pro modellel készültek, de ugyanezek kaphatók a sima Pad 7-hez is, kompatibilisek egymással. Ráadásul most még március 23-ig előrendelési akció keretén belül lehet a gép mellé igényelni ajándékba egy billentyűzetes tokot, ami így együtt brutálisan jó ajánlat, ezt a xiaomiofficial.hu-n lehet megigényelni. Na, jövök az összegzéssel. Drágult a Pad 6-hoz képest, de mindenben jobb is lett, hardwareben körülbelül egy kategóriával feljebb is ugrott, ezért még akár egy generációval ezelőttiről is akár megérheti a váltás. Ennyi pénzért ez egy remek vétel, kiváló kijelzőt ad, remek a kialakítás és a hardware nagyon erős a konkurensekhez képest, gyorsan tölt és az üzemidő is jó. A HyperOS is stabil és gyors, az egyetlen negatívuma a szoftveres támogatás hossza, hardveresen pedig az új lenyomatolvasó hiánya az, ami negatívum szerintem. Androidos fronton kiváló vétel, sőt, kimondom, ez a jelenlegi legjobb vétel. Időtállóság tekintetében az 5000 forinttal drágább frissített A16-os iPad az jobb táblagép, de az ugye csak akkor játszik, hogyha az Android neked nem fontos. Az androidos gépek között 165 000-es áron jelenleg ez a legjobb vétel, és jó szívvel ajánlom annak, aki egy mindenes androidos tabletet keres átlag felhasználásra. Nektek hogy tetszik? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tesztekre. Legyen szép a napotok, viszlát a következő videóban, sziasztok!